Sziasztok! Én Sprinter vagyok, és ebben a videóban megmutatom, hogy hogyan kell letölteni a Mesteremcét. Rámegyünk a böngészünkre. Ide beírjuk, hogy Mesteremcé. Nem lesz gyors, mert videózás közben ellassul a gépen. Itt erre, a legelsőre, vagy itt, hogy letöltés, az mindegy. Na oké, itt rámegyünk arra, hogy letöltés. Fent. Itt ez nektek is ki fog jönni. Így rákattintunk arra, hogy letöltés. Elkezdjük letölteni. Na, szóval le is töltötte, és a telepítőre rákattintunk. Futtatjuk. Itt rámegyünk arra, hogy tovább. Elfogadjuk. Gyorsan feltelepíti. És ennyi volt. Befejezés. És igazából készen is van, itt olyan egy ilyen szar, és be is jön. Ez nekem nem kell, ezt is kívszalom. És fel is rakja az asztalra. Szóval ez a videó ennyi lett volna, nem lett túl jó, de hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok!